Tehát a készülődés. Maja az ott oson. Nézzük tovább. Kávézik Gyuri. És írnék a segítenél. Én már volt egy ötletem. Na mondd, de elfelejtettem. Néptáncolás? Igen. De az mit kell? Várja. Hát apukádral jól lenne, hogy örülni fogsz az ajándékodnak. Itt készülünk. Készülök a gonoszságokkal. Amelyettől azt kapsz, amire számított. Na nézzük tovább. Egy üzenetet apunak. Szeretlek! Norika, üzenj valamit a papának. Üzenj valamit a papának. Ide mondjad bele. Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot, papa! Boldog szülinapot! Hát te nagyon ügyes voltál. Janinak készítjük a videót, úgyhogy már mindenki mondott üzenetet, most Jancsi, te küldesz üzenetet. Boldog szülinapot. Hát ez kreatív volt. Zsuzsi, Hello, boldog szülinapot! itt lesz majd neked a banzáj. Hát én meg azt üzenem neked, hogy csinálok erről a szülinapról egy videót, hogy emlékezetes legyen, és boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Napot! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Szia! Boldog szülinapot! Nincs lazítás! De ott a izés. Boldog szülinapot! Meglepődtél? Nem, mi? Tanya? De azon meglepődtél, hogy itt vagyunk. A Peti bácsiéknak hoztál dolog? Ne kérdezz a tejét, Marci, ne kérdezz a tejét. Oda, adja föl, ugye van? Akkor most 70 vagy 40? Mondom, hogy már több van. Eljöttetek, felköszöntettek. Felköszöntettek, felköszöntettek, felköszöntettek. Örülök neki, hogy szerettek, és én is szeretek.
És most jöhet majd a nehezebb. Köszönjük szépen! Egészségedre! Azt mondom, hogy nem köszönjük a réban tartani. Kéne a telefon. Nem, csinálják. Hol a Gyuri? Hol a Gyuri? Gyuri valami szer számokat. Ja. Azt kell. Senki nem tudta, hogy Jancsi egyébként egy ilyen pillangókés tart a zsebében. Te mit hoztál, izét? Nézd meg, van nála Flexet? Vagy... Hát egy idő után majd csak nem használva semmi. Van még. Jó van. Mi, hoztál fűrészgépet valamit? Látsz fűrész? No már, szóval legalább az erkére jöjjön. Igen. Fogmának, szólok a Hívd fel. Kiről beszélsz? Van, én felhívom. Zsuzsiról, Ádámra vigyázz, hogy ismerhessek. Felhívom. Ó, remélem buszrétegbe csomagoltátok. Különböző. Biztosítás is van rajta, mint a Minden. Lehet, hogy egyik rész egy kicsit Ezerszer túlültem, de... megmondtam. Figyú, igazából abba kellett volna beletenni, azért van ott, az nem tető. Gratulálunk, Jancsi, van egy ilyen, hogy hívják ezt, ez a Na, mi jön ki? fekete, ez a fekete bőrszerkós tapintás. Ki jön? Monolit. Segítsél. Fekete monolit. Nem segíthet, Igen. ezt egyedül kell. De Nóri Norika. segíteni szeret, segítség. Így van, Nóri segítsen. Igen, de hát a késsel. A másik oldalon van a nagy patalkéssel. Igen, de része. Meg hát Nórinak azért meg kell ezt is tanulni, a kés használatot. Tanulja, tudja. Ügyes, ügyes. Mondtam, hogy porszívó lesz. Szeretem a porszívókat. Csak azért melegünk van, úgyhogy bele kéne húznod. Miért vagytok ilyen? Nem fogsz rekordot Meg dönteni ezzel. miért pöcsölsz annyit? Szerintem egy kicsit húzzál bele, mert így meleg van ám. 30 fok van. Vigyázz, Nóri, vigyázz. De töröd meg a homlokodat azért. Én is olyan, mint a kis szülinap. Igen. Picsaban nem. Tégla. Azért nézzed. Nagyon meleg van ám. Jani, nagyon meleg van. Húzzál bele. De hát a kaját megeszi más. Mondom, meleg van. Félre a papírokat, akkor majd összeszedjük. Szerintem úgy. Úgy a hátad mögé dobd el. Nem, a szemben ide-oda nem szemben. Ne a hátat. Majd összeszedjük. Majd ez igen, az jó lenne. Vettetek egy téglát? A Gyuri csomagolta. Most szerintem fölülről kéne kiszedegetned, nem egyszerűbb? Ja, még várjál végére. Várjál még. Lehet, hogy szídni fogsz. Szerintem ki... Ó, ez az. Ügyes vagy, látod? Azért a 70 év az sokat mutatám. Igen. Azaz, ügyes vagy. Igen. A színeket keresi? Szerinted? Tényleg fekete minden. Aha, alakul, alakul. Na, egyel már bejebb vagyunk. Akkor ez egy oszlopventilátor. Mondom, hogy egy monolit. Bazaltorgonának egy darab. Gyuri csomagolta. Nem reklamálni, csomagolni. Na nézzük. Nekem jó levegő van. Ez mindent visz. Azért jó az a kés, de nem mindenre. Ne sokat beszélj, mert aztán elkezdi Izzadsz már? Alakul, alakul. De vannak dolgok. Az igen. Na, ez már valami. Boldog. Nézz körül benne azért, mielőtt mindent kidobsz. a Csak csomagba. fáradunk ám.
Nézz körbe a csomagolás, Jancsi, ne kapkodj. Óvatosan, mert törékeny. És, és melegünk van. Töröld meg a homlokod. Jó van, kell. Kell. De mondom, menj körbe a csomagoláson, Jancsi. Mert akkor csilingelés lesz. Sok a duma. Igen. Aha, látod? A formáját azért felismeri gyorsan. Igen. Miket ki nem hagysz? Igen. Még egy jutifalat. Na, ezért megdolgoztál, ezt meg kell inni. Nézzük át azért rendesen. Tehát azért óvatosan. Lesz ott még valami, úgy látom. Mindent a szemnek, semmit a kéznek. Az ajándék. Hány napig csomagoltam? Na, volt egy órám. Szabad pillanattól, akkor kreatív lehettél. Igen, nézd, Igen. gyorsan megcsináltam az egyiknek. Az igen. Még jó, hogy szereted az apósodat. Mi lenne, ha nem szereted? Na, Jókám, abból indulják ki, hogy még egy 50 évvel ezelőtt ezt még a farkadon is meg tudtad volna csinálni, most a bicskával sem egy. hát most a bicska is már kikopott, elmondanám. Nagyon melegünk van, Jani. Megkapod, mert elvágja a kezed. Gyuri, most mondtuk, Gyuri volt. Gyuri volt. Hozzám nincs hozzá. Gyuri volt! Tagadjál mindent. Mindent De tudok. mindannyian instruáltuk, hogy hány csomag. Odafigyelj, mert nehogy elvárd a kezed. Tudod, ez a 70 már veszélyes. Már nem fog olyan könnyen. Igen. Elszünk, folyamatosan. Itt már a tompakéssel is elvágja magát. És ez még csak a könnyebbik része. Várd ki, várjuk ki a végét, igen. Azért nézem, hogy már most vért izzad. Hát gyere! Csináld, te kaptad. Ide az árnyék. Hol tartunk a részidőnél? Hát a negyedénél. Elég gyenge. A húsig nem végnek oda. Várjál. Várja, nem biztos, hogy Ja, na, várjál. várj ki a végét. Nem biztos, hogy segítséget kér. Várjál, lehet, hogy Gyuri, késen is tényleg ki. nem tudom. Jani, nagyon melegünk van ám. Várjál, van célszerszám, az látszik. Felkészült versenyző. Kell hozzá valamit csinálni. Igen, van neki. Van neki. Szabaduló szoba szerű, hogy Nem kér segítség? Jó, nem. Nem kell segíteni. Jani, kérhetsz ám segítséget. Nagyon füstöl. Apa, kérhet segítséget, csak annak Jó a ára sír. van. Mindig jó a sír. Ára van, húzni kell. Húzni kell. És kapsz segítséget. Na, húzz egyet. Húzz egyet. Bátran. Na, nézzük. nem kaphat törvény szegény, vagy valami. Olvasd fel hangosan. Még egy gyomor tudtam. Azt kérlek szépen, barátom, az olyan, hogy tudod, ez a magyar tánc. Ez ilyen. Tudod ez a... Ezt most... Hadd nézzem. Ez az, erről van szó. Adjad neki. Jó, kapsz egy csavarhúzót. Elektromosat adsz neki? Hát bassza ki vele. Hát nem hiszem el. De azt nem tudja, hogy még VD40 is kell hozzá. Az majd kiderül. Annyira azért nem. Jani, itt a csavarhúzó. Tessék, megdolgoztál érte. Nem, még kellhet? Jó. Makita egy Milwaukee táskába rejt. Makita van. Az van. Ügyes legyél. Meg tudod nyomni a gombot? Ne befele hajts. Az befele ment, az nagyon befele ment. Ügyes vagy. Ilyeneket tudok csavarolni. Csavarra vigyázz, mert kell a kerítéshez. Drága az 50-es csavar már. Azt még egyszer fel akarja használni a Gyuri.
Én nem. A kerítés az jó. 40-es lócsa. Levágjuk a bőgét. Melyiket? Na. Ha várjál, mi nem Szerinted egész úgy gondolod készül. elég? Mert ha elveszük a csavarhúzót, még egy feladat lesz. Na? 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 Nem tettem bele. Ezért csak próbáltam itt szellősen rakni, és sejtettem, hogy már problémák lesznek. Lefeszíti. Lefeszíti. És lefeszíti. Mert azért még Ügyes vagy. erejében van még egy Igen, 70 is. az a 70 azért az ott van még. Na az vajon mi lehet? Ne rángass! Ne rángass, ne törékeny! Nem evett. Szarab. Kígyó. Tényleg, hol a kutya? Egyébként ott kukolt az előbb. Most Nórival van. Ja. Mama eltűnt. Gyógyszer, Nem, nem írva. Az a más miatt, ez a Te vagy. fényező ebbe szokta hozni. Hoppá, te vás. nem véletlen. Sikerül még kibontani? Marika volt. Csak úgy megkérdezem. A kaját már, ha megvártuk volna, akkor kézzel vagyunk. Majd én csinálom a Na, videót. hogy fotózunk ezzelre mindannyian. Mindannyian videózunk. Az igen? Mi az? Róm. Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! De azért nézd bele. Ja. Hát ez ilyen nagyon finom róm. Azt ki tudod nyitni? Azt kamuszták. Ügyes vagy? Kell segítség? Kell segítség? Biztos? Mert húzhatnál egyet. Az igen. És tényleg rúg. És ez tényleg jó? Vagy, És ez nagyon finom. vagy Tényleg Nesti. jó? Nagyon finom. Nem tudom. Azt is Zárjegyezett megkóstoljuk. Nesti? Igazából így a 70-nél már kell a Nesti. Na, Figyelj, az csak szögben... szerintem húzzál! Szerintem húzzál! Jani! Nem biztos, hogy elég lesz a csavarba. Jani! Én lecsavaroznám körbe az egész. Jani, húzzál! Húzzál! Várjál, hogy csavarozza le az egészet, Zsuzsi, mert jobban jár. Azt mondod, hogy a kukómat elő kell venni. Figyelj, várjál, Benne van az is! de először Már a csavarozza az dobozba! egészet, mert nem fogod másképp. Szóval az összes minden csavarozz le róla, mert nem fogod kinyitni. Te hülye vagy. Apa így szeret a vegyet. Hogy lehet ennyi csavartat? Igen, én is. Szép szavakat ma halljunk meg, megy a videó. Mit húzott? Az idő. Semmi. Még semmit mondtam neki, hogy először csavarozzon, mert még azért Jobb csavarra csak. mindegyik ugyanolyan 4x5. És képzeld, csillog. Ja, csak 33-as? Egy 40-es. Igen, az 33-as. Ez a jó. Ugye a 70 azért ott van már, hogy 33 meg a 40. Ja, Igen, igen. ugye? Mondom én. Ráéreztem. Még ott is van csavar? Hát úgy látom, ezért meg kell A dolgozni. következő csavar, ott van a cseresznyefa tetején. Ott kell levenni. Azt a mama tudta volna. A végében is van Jancsi. Ott. Nem abban a végében, ahol először Azt a mama nézted. tudta Jancsi. volna. Másik, ahol voltál. Itt volt. Itt felém. Oldalába igazából. Inkább beszédet gondolom. Meg volt az esélye. Igen, nem kért segítséget. De hát azért kapott. Nézd meg. Egyet táncolt. Nagyon melegünk van ám. Neki vetősz szám. Nagyon. Ilyen nincs. Na, az a jó csavar, látod? Na ez kivaszás. Ádámnak a csavarhúzója. Azt kellett volna adni. Azt a műanyagot. Igazából azt kéne, hogy most lemerüljön az aksi. Nem én tudom. Nem. Maradj ott fönn, jó? Adiós. Alszik. Azért elmondám, hogy 30 perce megy a videó, egy kicsit túlzás. És Még van azt is még le kell egy. szedni róla. Most mi van, Jani? Nem, hogy örülnél neki? Nem, az arcodon nem látok örömöt, Jani. Na. Nincs öröm az arcodon. Csak szögeztem, tűzőgéppel és ragasztottam. Kész a segítség! Nem, ez csak segítséggel megy. Nézzük a segítséget.
Mi az? Na, mi az? Hol van a Fücskös? szín, amikor nem fut? Nem tud Ne elolvasni? fejjel lefele. Neved visszafelé mondd el. Sonálj. Visszafele kell elmondani. Már elmondtam. Ja. A neved visszafele. Bajba vagyunk. Eder. Eder. Az hogy van? Nem jó. Nem. Az nem jó, az nem jó. Nem jó. Edar. Azért Akkor húznod kell egy tudtam, másikat. hogy nevet változtat. Ez nem sikerült. Akkor húzzál még egyet. Ez nem sikerült. Vannak benne gecik. Igen, a Gyuri találta ki a Nem legtöbb. igaz. Diszkvalifikálva. Hogy ti milyen aranyos akkor. Ott van a Szoki. Gyuri, ott van a Szoki alatt a fenn. Na mondja. Választhatsz. Na mi van? Mit van? Jancsi-ölelés. Jaj, de jó a Jancsi-ölelés. Ez... Oké, most megkapja a segítséget. Választhat. Mit készül? Rövid szárú csavar. Rövid szárú csavarhúzó. Tehát igazából Gyuri készült ám. Csavarozó kalapács. De csak egyet választhatsz. Választhat. Azért Egyet választhatsz. van kalapács, van És nem fogó, tudod, van hogy mi jön véső, utána. melyiket kéred? Véső. Csavarozó. De csavarhúzóval akarsz Az azt a van. felületet szétszedni? Szerintem véső. Nem, akkor kell. Figyelj, azt javaslom, hogyha meg akarod kapni az ajándékot, aminek nagyon fogsz örülni, akkor csak a két szélét a lehető legóvatosabban Jancsi, leszedve. Jancsi. Mint egy órásmester. Jancsi, figyelj rá! Jancsi, húzz egy olyan papírt, hogy kérd meg azt, aki beragasztott. Figyelj, kapsz egy vésőt, így kezdésnek. Ha kell még valami, akkor húznod kell. Közepében nyomod fele, közép és akkor az jó lesz. Most még azt bontja ki a papa, még várjál. A papa nagyon lassan. Leteheted a A kalapácshoz új húzás kell. Nem te. földre. Nem menj olyan messze, mert így a videó nem látja. Légy szíves, Jani, gyere vissza a székre. Nem akarom meglátni a Facebookon. Ha? Mi az? Nézd meg, mit hoztam. Egy olyan Tán cikinek érzed? Ragd oda vissza a székre, légy szíves. Kalapács, vagy bármi. Kalapács. Jó, de akkor gyere húzzál. kis, nézd meg. Nincs ingyen semmi. Ez a család, ez aranyos, nem? Vigyázz, a darázs a derekánál. Hallod? Hagyd már a darazsot az ingéről. Az ingéről. Jancsi, szedd le a darazsot apuról. Ádikát. Ott a darazsot, szedd le róla. Nórinak cseréld le. A Nórival lecserélem. De csupa könnyű Ádival nagy húz. ölelés. Akkor a Nórival egy nagy ölelés. Nórival nagy ölelés. Mindig a könnyebb részét Óvatosan a húzod meg. szélét. Adok a pofájának a vésőt. Na csak óvatosan, mert törékeny cucc van benne. Igen, nagyon szép. Hova teszed ezt a fadarabokat? Igen, gyerünk. Amelyik ott van a kutyus oda fent. Fordítva. Ez igen, ez adott a pofájának. Még ott van két idő. De csak a szélét óvatosan. Nézd el, hogy kipakkolnak ilyet. Amelyik ilyen. Siker! Sikerült. És vagy. Ügyes vagy. Honnan szedtetek ennyi szemetet? A Gyuri a műhelyből. Gyuri, innen látszik, hogy a Janeknak Vigyázzatok. a famunkához nincs érte. De van, de nincs. Tudja, hogy az fa. Ennyi. Vigyázz el veredeset! Na, óvatosan. Nagyon vigyázz. De szemét még azt is becsókolom. Jó, csak azért, hogy a ragasztó ne legyen olyan ragasztó. Az már csomi. Azért az nagyon összement ám, Jani. Ahhoz képest, hogy alig írtam el. Meg kellett hallgatni érte. Úgy hívják, hogy kibaszás. Gyuri, fotózzál! Azért jó, én Na, mi ez? Na és milyen? És mi ez? Ágyam volt. De milyen ez?
Mi ez? Mi ez egyáltalán? Ez a jövendő telefonon, gyerek. És milyen? És 24 pluszos. Boldog szülinapot! Akkor boldog szülinapot! Ennyit még nem küldött el. Több segítség fog elmenni. Na milyen, ezek te telefonon? Ezt Igen. mindenkitől kapod, apa. Ezt mindenkitől kapod. A Lufi se bírta tovább. Mindenkinek. Használd egészséggel. Ez tényleg használt Ez nagy egészséggel. vágyam volt. Nem tudom, hogy kell kitett. Na és vagy egyáltalán az van benne? Na azért azt még meg kéne nézni, Remélem, a Gyuri nem szedte ki. mert azért az nagyon nagy gáz lesz, nem? Van benne egy 61 Az kisebb. Azért van, Van benne egy Nokia. A régi kocka Nokia. Szerintem azért csak meg kéne nézni. Ez már nem kell csavarhúzó. Meg kalapács se. Vagy lehet, hogy ehhez kell a kalapács. Jancsi, én nem tudom, én 70 évesen én is ilyen körülményes voltam. Hát nem. Pakodnak egy sokkal egyszerűbben volt becsomagolva. Nem emlékszel? Ilyen picire nem lehetett összegyűrni azért. És sokkal szegényebb. Esetleg nem volt egy Csajok még eszkála. szereztek hozzá ilyet is, hogy Hát így már biztos, hogy tudja, ez később kellett volna. Miután kinyitja. hát most már tudja, hogy mi az most Hát már. miért lehetett volna benne más is? Például. Például. Egy, mit tudom én, egy Nova akármi. Na milyen a telefon? Tudod, milyen jó kis nap? Nekem még megvan. Nekem Az is. összes. Nekem is. Na, Hú, de szép. Hozzá, ne gyújt! igen, az a papáé, igen. Egy iPhone. Nem, mennyire szereted. Telefonban nem. Nem kell. Ja, ezzel nem lehet viccelni. Nem az a baj, hogy az a baj, hogy az iPhone nem tudják kezelni, mert ehhez föl kell nőni, tudod? Jaj, neked is kellett egy 61. Nekem is, igen. Az igen. Belemegy? 158 mm magas. Mindjárt elmondja a paramétereket. Hány grammos? 145. Bármit kérdez. És működik egyébként? Vagy? Hát reméljük, nem a kínaimat. A Samsungba benézve, átteszik a telefonon. Igen. De mindent tudunk. A rendőrség 07. Csak nagyon nehéz. Jó, ennyit bírtunk akkor csinálni. Nem tudom fölszöveget. Viszont dalt neked kell mondani. Kinek? Janinak. Igen, nyalogass Na, föl. neki most egy... Akkor halljuk a Jancsi dalát. Na, gyerünk. Ehe, jó. Ne. Nem, az nem jó. Napot, boldog szüli napot, Boldog szüli napot, papa, boldog szüli napot. Megölték a bírót. Jaj, de nagyon kár volt, érte? Sirassátok, lányok! Kószorút is vonjátok a sírra! Mert az ilyen ember terem, mint a kender. Bőven vége. Kinél nincs pohár? Itt van egy alkoholmentes, kéri valaki. Az anyukámnak? Én már elfújtam. Kiadsz pesgőt. Pesgőt gyerekeknek. Nem vagyok szomjas. Hát, amész